Képzelt el, hogi a gázlampák halvány fényében, egi ködös Victorianus éjszakán bandukolsz végig, a nedves mackaköveken London szívében. Minden sarkon soknyák szúrogásza, cipok kopanásza haladszik, de valami különös. Te nem rohansz haza férjhez, nem csung rajtad gyerek, nem varrát szemanyós, sem fásult férj. Csak te vagi, a szabadon kalandozó, önálló Noeben a végtelen metropolisban. Frissen akár hajnalipek kenyére, mégis már öregláninak titulálnak, hiszen nem kötettel meg hazaságot, szot. Ha mindent jól csinálsz, talán soha nem is fogsz. Közben a társadalom nem csak egészszerűen beszkatuliázni szeretett volna. Megjelentek a guninevek, Venki Sassoni, Mackásno, Savanyú Arkú néni. Egész karikatúrákon mackával az ölében ülő. Kancalítónoket ábrázoltak, akik állítólag csak a kötezben vagi, a madaridomításban találták meg az élet értelmét. Mindez persze csak az irigiszék és a tudatlanság keveréke. Néha meg egi szerencsétlen humorista próbálkozása a Victorianus esti sajtóban. A történések máig vitatkoznak azon, vajon a venlányok tenileg annyira boldogtalanok voltak-e. A hogyan azt a korsak szerette volna láthatni. Egészek szerint a társadalom csak felt a függetlenok erejétől. Mások szerint viszont a magáni ez, aki szolgáltatottság valóban nehéz sorsot jelentett. De egésztih biztos, ha valaki egyedülálló maradt, akkor minden lépése, minden döntése és minden furcsa szokása azonnal a pletikák középpontjába került. Este, a hogi egiremeliében elmerülsz ebben a történetben. Lassan rájössz, a venláni státusz talán csak annyit jelent, hogi mered azt élni, amit mások nem mernének. Közben titokban azon gondolkozol, hány mackát lehetne összesámolni a városban. Ha minden venláni, csak egyetértana, valószínűleg több lenne belőlük, mint hivatalos állami hivatalnokból. Az igazi kérdés csak most kezd igazán érdekese válni, hova lettek a férfiak, hiszen a Victorianus Anglia utkáit egyre-több egyedül no lepte el, miközben a férfiak sáma feltűnően alacsony maradt. Setals a temple bárfelé, s minden második ablakból olyan hölgyek lesznek ki, akik mind remélik. Hogi egyszer majd valaki megkéri a kezüket, de a volegények valahogy mindig hiányoznak ebből a képból. Ez már nem csak egyéni probléma, hanem országos méretű növekedésleg. Egészek szerint a férfiak természetükből adódóan kalandvágyok. Világa mennek serencét próbálni, gyarmatokat keresnek, háborúznak vagi egészszerűen csak elbújnak a gyárak füstje mögött. Az 1851 és brit népszámlálás szerint például majdnem fél millióval több élt az országban, mint férfi. Ez a statisztika olyan gyorsan terjed, mint a himló az árvaházakban. Persze a legtöbb családban ilyenkor jött a kétségbészés. Mi lesz a lányommal, ha soha nem talál férjet? A helyzet csak tovább bonyolódott, amikor a férfiak háborúban vestek oda. Vagi távoli gyarmatokon próbáltak új életet kezdeni. Az anyák a reggeli kávé mellett számolták össze a meg szingli fiúkat a környéken, de egyre kevesebb lett belőlük. Te pedig, mint jó Victorianus venláni, szép lassan elfogadott, talán soha nem fog kopogni az ajtódon a herceg fehér lovon, ha csak nem te horgolsz neki lovat a fonalmaradékból. Miközben az ablakon kinézel, eszedbe jut egy pikáns történet. A városi újságból egészek szerint a férfiak többsége azért hagyta el Londont, mert félt attól, hogy a venláni hadsereg előbb-utóbb összefog. S saját szabályokat alkot a házasság piacán. Mások azt pletikálták, hogy valójában mindennek megvan a maga titkos kéroje. Csak apostások lomhák, s a szerelmes levelek örökre elvesznek a Temze ködében. A történések viszont máig nem tudnak megegyezni abban, hogy valóban pusztán a férfiak hiánya okozta a növekedésleget. Egész vélemények szerint a házassági szokások változása. A városi szodás az új életstílus is hozzájárult ahhoz, hogy egyre többen választották a független, önálló életet.
De akarmi is as igasság, te most biztosan érzed, a venláni lett nem csak szors, hanem igazi társadalmi migyelenség, amelyben minden kanyarnál ugyabb meglepetés vár. A Victorianus házasságpiakon sosem volt könnyű boldogulni. Főleg, ha az ember lánya nem rendelkezett megfelelő referenciákkal. Se táls a Regent Streeten, hol minden kirakatban más ruha, más társadalmi rangot tükröz. De vajon elég egi új fúzó, egi csillogóhajtú, vaginémi hozomaniahoz, hogi végül férjhez mencs. Az anyák titkos naplókat vezetnek a lehetségeskerokról, a családi barátok minden délutáni teánál újabb, furcsább ismerősöket ajánlanak be, te pedig egire jobban érzed, mint a valami furcsa, huspiákra sopentel volna, ahol mindenki arcedulat visel. A házasság, mint stratégiai szövetség, szinte mindennapi beszédtéma. A legfontosabb kérdések, szereted-e az életot, vagi csak anyagilag megéri. Vajon a boldogság vagi, a biztonság fontosabb. Mindenki azt szúgja, ne válogass túl sokáig, mert a jó párti hamar elfogi. De néha meg a legjobb ajánlatok is csalódást okoznak, hiszen az ismerősök néha igazi kincset árulnak csomagolás nélkül. Érdekes, hogy miközben mindenki a tökéletes házastársat keresi, egészek titokban a saját szabadságukat próbálják megmenteni. Szokno eljátszik a gondolattal, mi lenne, ha inkább egyedül maradnék, mint ha egiridek szeretet nélküli házasságban vergodnék. Főleg, ha a reggelite mellett azt hallod, hogy a szomszédasoni már harmadszor festi át a férjecipőjét, hát ha új szinthoz a kapcsolatba. Mielőtt azonban túlságosan elmerülnél ebben az időutazásban, le kell hútenem a lelkesedésedet. Nem valószínű, hogy túlélnéd a babakort szem, hisz a himló, a rossz higiénia vagi egi rossz indulatú naginéni hamarabb végezne veled, mint az elszokszok. Persze, ha mégis túléli valaki, akkor jöhet a következő capasz. A társadalom szemében venlannia, válni, akár már 20 évesen, hanem keltel el egi jó partián. A történések szerint ebben az időszakban alakult át a házasság képe. A korábbi üzleti szerződés lassan átalakult a szerelem, a személyes boldogság vági képévé. De közben meg mindig rengetegen voltak, akik csak a társadalmi elvárás miatt mentek férjhez. A kutatók abban sem értenek egyet, hogy a romantika tényleg mindent megoldotte, vagy csak újabb elvárásokat szült a nők számára. A házasságpiac tehát egivégtelen játék, ahol a szabályok minden évtizedben változnak. Ste most a saját borödön tapasztalod, hogy az igazi nehézség nem is az, ha nincs kéro, hanem hogy vajon tényleg azt akarod, amit mindenki más elvár tolet. De vajon milyen is az ideális ezen a Victorianus piakon, ahogy befordulsz a Piccadillyn, a kirakatokban nem csak ruhákat, de álmokat is kínálnak, világos bor, bájos moszoli, karsuderek, legalábbis a szaládi legendárium szerint ezek mind szükségesek ahhoz, hogy valaki jó házasságot köszön. De az igazság az, hogy meg a legszebb, leggazdagabb vagi legeszeszebb nő is könnyen kikerülhet a házasulandok köréből, ha valamelyik tulajdonsága nem felel meg az aktuális divatnak. A családi ebedeken mindig akad valaki, aki hangosan összesámolja. 3 lány egi is maradt venláninak. Ez a szors úgi tűnik szinte elkerülhetetlen. Közben a pletikák csak erősödnek. Nem elég csinos, túl okos, túl segény, túl sokimondó. Talán egi kis serencevel, a madaridomitas vági, az akvarelfestes divatba jön, akkor néhányan újra menonek samítatnak. Ám miközben a család ez a társadalom folyamatosan értékel, te egire inkább rájössz, nem lehet minden elvárásnak megfelelni. A tökéletes nőképe olyan gyorsan változik, mint az időjárás. Egyszer a baj számít, máskor a jó hozomány, megint máskor az, hogy hány verset tudsz kívülről. Éppen ezért sokan úgy döntenek, inkább elengedik a megfelelő kénisért, keresik a maguk útját, meg ha az, a venláni, címkéjével is jár. Az igazi kérdés azonban az, vajon tényleg bazsé, ha valaki nem felel meg a szablonnak,
Egies történések szerint ebb ezek a noktörtek utat a modern noi szabadság fele. Mások viszont azt mondják, a túlzott függetlenség csak újabb magánügyt hozott magával. De Egi biztos, minden Egies no, aki elmerterni a normáktól, valami újat vitt a város életébe. Meg ha ezért néha gúni tárgyává is vált. A Hogi végigsétálsz a Hyde Park szélén, azon gondolkozol, hány tökéletesno lehet, aki valójában titokban arról álmodik. Hogi egyszer végre önmaga lehet, akkor is, ha emiatt öröke Venláninak cufolják. A társadalom színpadán most végre megszólalnak azok anok is, akik nem hajlandóak elfogadni a rájuk erőltetett szerepet. Gondolj csak bele. A viktoriánus újságok hasábjain egyre több levél ez cikk jelenik meg, amelyben nok magyarázzák el, miért választják a Venláni letet. Az egyik levelező, Miss Sophia Drew, például egészszerűen kijelenti, mivel sokkal több no van, mint férfi, nem remelheti mindenki, Hogi férjhez megi, de ettől ennem vagyok elégedetlen. Aztán ott van Miss Florence Waite, aki úgy tartja. Hogi a munkájában több örömet talál, s a fizetése sem utolsó, főleg Hogi a házassághoz képest rövidebb munkáidő, és kevesebb kötelesség jár hozzá. Egi másik hölgy, Laura Bax, viccesen megjegyzi, a házasság olyan, mint egy elektromos akkumulátor, ha egyszer belefogsz, nem szabadulhatsz, bármennyire is fáj. És végül ott van Miss Sparrow, aki a férfiakat egyszerűen kevésbé szórakoztatónak tartja, mint a háziállatait. Igi inkább megtartja a kis állatkertjét. Ahelyett Hogi emberállattal bajlódna. Ki mondta, Hogi a humor nem lehet válasz a társadalmi elvárásokra. A társadalom persze egészen reagál ezekre a bátor megszólalásokra. Egészek szerint ezek a nok egészszerűen csak furák vagy túl válogatósak. Mások viszont már forradalmároknak látják oket, akik új utat mutatnak a következő generációnak. Közben a karikatúrák ez viklapok továbbra is gúnyit uznek belőlük, de a venlányok levelei egyre népszerűbbek, ez néha egész Angliában idézik oket a szalonokban. A történések máig vitatkoznak, Hogi ezek a hangok valóban tömegmozgalmat indítottak-e el, vagy csak a kiváltságosabbnak luxusa volt az önállóság hangoztatása. Egészek szerint a középostáliban könnyebb volt nemet mondani a házasságra, míg a szegényebbeknek sokszor nem volt más választásuk, mint alkalmazkodni, különben ehhez ez vagyiteljes magáni várt rájuk. Más kutatók viszont kiemelik, Hogi már maga a tiltakozás is új irányít adott anok életének. A Hogi visszagondolsz a delutáni teára, s azokra a bátor mondatokra, amelyeket nok ezrei mertek papírra vetni. Hirtelen úgi érzet, talán sosem kész kimondani, amit gondolsz, meg akkor sem, ha a szomszéd néni már a harmadik mackát sámolja át az ablakpárkányán. Mostanra az egész országban egyre többen teszik fel a kérdést, vajon a venlányok, tényleg haszontalanok, vagy éppen ok, a korszak valódi újítói. Egész politikusok és eszéírok egyenesen pánikba esnek, amikor rájönnek, Hogi Anglia után egyre több az egyedülálló, önálló no. A társadalmi rend meginogni látszik, hiszen ki fogja elmosni a férfiakinget, ki fogja gondozni az öregeket, ha minden no karriert épít a helyet. Hogi feleség lenne. Súval, mielőtt igazán kényelembe helyezed magad, kérlek lájkold ezt a videót, és iratkozz fel, de csak akkor, ha tényleg elveszed, amit csinálok itt. Írd meg kommentben, honnan nézed, és Hogi nálatok most hány óra van. Az egyik leghíresebb aggódó hang William Rathbone Greg volt, aki 1889-ben egy egész eszet sentelt annak. Hogi, miért van ennyi felesleges no? Szerinte ezek anok egészszerűen rossz útra tévedtek. Hideg szívűek és zavaros fejűek, akik nem találják a helyüket a világban. A megogi megoldostoldási javaslata sem volt kevésbé extrém, minden egyedülálló
notel kellene küldeni a gyarmatokra, hogi ott végre férjhez menjenek, legalább így kiegyen litodne alakosagaranya, s mindenki boldog lenne. Természetesen ezt kevesen gondolták komolyan, hiszen a legtöbb venláni pont a középostáliból vagi a felsőbb rétegekból került ki, s nem lehetett csak úgi hajóra rakni oket egi távoli földrés felé. A közvélemény azonban megostott volt, egészek szerint ezek a noktenileg feleslegesek, mások viszont úgy vélték, éppen ok mutatnak új utat a következő generáció számára. Francis Cobb, egi neves íróno, rögtön válaszolt is grek cikére, saját eszéjében azt írta. Ideje elfogadni, hogi a hazaság nem minden noszorsa, ma már minden negyedik no bizonyosan nem megi férjhez, s 3 millió maga keresi meg a kenyerét Angliában. A hangszúli lasan atelier szodött, nem az a gond, hogi valaki nem hazasodik, hanem hogi mit kezd az életével, ha önálló. A történések ma is vitatkoznak, vajon ezek a társadalmi viták valódi változást hoztak-e, vagicak a felszínen zajlottak. Egészek szerint Greg S. Cobb párbeszéde új korszakot nyitott a nagy önrendelkezésben. Mások viszont azt mondják, a nofeleszlek csak újabb ürügi voltára. Hogi korlátozák annak lehetőségeit. De akár hogi is, most már nyilvánvaló. A venlányok nem turnek tovább csendben, talán nem is akarnak. A hogi ležal az este, s az ablakban mackák árnyéka ugrik a parkánira, azon tunots, vajon tényleg hasontalan-e, aki mást választ, mint amit a társadalom elvár. A viták középpontjában most két javaslat áll, kivándorolni vagi tanulni, egész politikusok komolyan gondolják, hogi a felesleges noket egészszerűen hajóra kellene rakni. Z Iráni, Austrália, vagi Kanada, ahol férfiak tömege várja, hogi végre valaki megszűsze nekik a vasárnapi marhaszültet. Csak hogi a valóságban a legtöbb viktoriánus, venláni szosem hagita el Angliát. Sokkal inkább saját hazájában próbált boldogulni. A Francis Cobb ezmashaladó gondolkodók ehelyett azt javasolják, hogi a junk lehetőséget ezeknek a noknek, tanuljanak, dolgozanak, legyen saját hivatásuk. Ez így is lett. A 70-es években sorra nyíltak meg a nagy főiskolák, például a Newnham College vagi, a Somerville College. Meg, ha eleinte, szakkeveseknek volt is elérhető az egyetemi élet. A legkitartóbbak már a férfiak mellett tanulhattak az előadókban, bár a diploma megszerzése sokszor továbbra is tilos volt. Mégis az első lépéseket megtették. A közben folyamatosan folytak a társadalmi viták. Helyes hogi egino dolgozik, vagi tanul, a helyett, hogi feleség lenne. Az egyik oldal szerint így végre mindenki megtalálhatja a maga útját, a másik szerint viszont az egész világ a feje tetejére áll, hiszen ha a nők is dolgoznak, ki fog majd gondoskodni a szaládról. Egész történések szerint ebb ezekben az évtizedekben született meg a woman question fogalma, vagyonhol a helye a nőnek a modern társadalomban. Joguk van tanulni, szavazni, saját pénzt keresni. A fővárosban közben egyre több nő indul el reggelente az iskolába vagi munkába. Okazok, akik új mintát mutatnak a kislányoknak és az egész társadalomnak. Bár az előítéletek továbbra is élnek, már senki sem lepodik meg, ha egino könyvekkel teli taskát cipel vagi írógépet. Szatoktat a vonaton. Ez talán pont ezek az apró hétköznapi jelenetek változtatják meg végleg a világot. A történések meg ma is azon vitáznak, hogi a kivándorlás vagi az oktatás adott, ennek jobb szabadságot az egyedülálló nőknek. De az biztos, hogi a venlányok nem ültek tétlenül a fotelben, vagi új földréseket hódítottak meg, vagi a tudomány, a művészet és a gazdaság világát formálták át. Apránként de kitartóan.
a hogi lesal a regel, te is ugi ersed, talán az igazi kaland nem a hazasság, hanem az hogi végre azt tanulhatod, amit igazán szeretsz. A viktoriánus években a hogi egyre több noválalt munkát, az utkák és irodák világa is lassan átalakult, te is ott als egiporos gyarudvaron vagi egi szufolt gepteremben, ahol a sövösekek ritmusa majdnem elnyomja a pletikákat. Noksázai dolgoznak textilgyárakban, szabkakesítő muhelyekben, vagi éppen varonokent, ez volt az egyik elfogadott nagy sakma, amely egyszer jelentett ki semmit keresetet és legalább nemi függetlenséget. Aki serencsészebb, az új technológiák világába lép, a városban már megjelentek a gépíró kisasszonyok, akiknek a billentyűzet cattogása olyan, mint a jövő ritmusza. Egészek szerint ez a munka szinte varázslatos. Egészerűen megtanulható, jól fizet, ráadásul modernek. Néninek. Társasági életben, de a hogi elvegyülsz a tömegben, azonnal feltűnik, hogi a férfiak nem mindig nézik jó semmel az új munkatársakat. Most pedig húzd le a rolót, talán kapcsolt be a ventilátort a halkzugás kedvéért. Ez merüljünk bele együtt ma egyelebe a történetbe. A nok munkavállalása sokszor botránít, feltékeniséget vagi egészerűen lenézést, sül. Egészek szerint elvennek a férfiak kenyerét, mások pedig attól tartanak, hogi ha egino dolgozik, megrendül a családi tüzseli szentsége. Mégis a történések szerint ebben az időszakban minden harmadik negyedik nokomoli mértékben hozzájárult a családi bevételhez, még akkor is, ha ezt a statisztikák gyakran elhallgatták. A legnagyobb kihívást azonban nem is a munka jelentette, hanem az elismerés hiánya. Sokan fele annyit kerestek, mint férfi kollégáik, sa vezetői pozíciók szinte elérhetetlennek tűntek. Akadtak olyan alások is, például az orvoslásban vagi a tudományban. Amelyekbe meg évtizedekig nem engedtek be a noket. De ennek ellenére egyre több bátor venláni, döntött úgi, hogi inkább a szabadság és a megélhetés útját választja a társadalmi elvárások helyett. A kutatók máig vitatkoznak azon, hogi ezek a munkát vállalónok valóban áttörték-e a társadalmi korlátokat, vagicak újabb előítéletek céltáblájává váltak. Egi biztos, a viktoriánus irodákban és gyárakban dolgozónok példát mutattak a következő nemzedéknek, akik már nem felték elhagyni a biztonságos otthoni világot. És amikor este hazafele ballaksz a ködös utkán, a gyárak szája még a füledben cseng, de valahol melyen érzed, most már semmi sem lesz a régi. A szabadságnak azonban ára van, különösen, ha egyedülállónoként próbálsz boldogulni a viktoriánus társadalomban. Gondolj csak bele. A legtöbb venláni száját keresetéből el, gyakran szükös, kopottas sobákban, ahol mindenféle számít. A napi megélhetés nem romantikus történet, hanem folyamatos számolgatás. A kenyer ára, a futesköltsége, sperze, a tisztesség látsatának megőrzése mindennapos küzdelem. A városban sétálva látsz néhány idősödönöt, akik varrógép mellett hajolnak. Vagi egi apró írósertárban solgálnak ki ügyfeleket. Az életükből hiányzik a családi támogatás, sa magáni néha súlyosabb, mint a legzordabb londoni tél. Ugyanakkor sokan büszkék arra, hogi sagyat magukat tartják el. Nem tartoznak senkinek, szót, gyakranok segítik, a fiatalabb rokonokat vagi a barátnoket egi nehezebb hónapban. A társadalmi elvárások azonban továbbra is szigorúak. Egyedülállónoként óvatosnak kell lenned. A szomszédok figyelnek, a munkádok hajlamosak előítéletekkel élni, és egyiros pillantás is elég lehet ahhoz, hogi valaki pletikák céltáblája legyen. Egész történések szerint az igazi úrisegeniség pont ebben a korszakban jelent meg, a látszólag tisztes, de valójában nélkülözőnök rétege, akik egyszerre akarták megőrizni a becsületüket és a szabadságukat. Más kutatók viszont azt hangsúlyozzák, hogi a magányos élet ugyan kemény,
de lehetőséget is ad arra. Hogi valaki egészen új módon rendezi be az életet. A venlányok gyakran új barátságokat kötöttek. Titkos szövetségeket alkottak, legyen közös lakásbelezről vági kölcsönösségről a bajban. Közben a város másik felén egy fiatal nos sorgalmasan ír levelet. Lehet, Hogi éppen egy barátnőnek, akivel megosztja az összes örömet és gondját. A történések máig vitáznak. Vajon a viktoriánus venlányok valóban örök vesztesek voltak, vagy éppen ok alkottak? Meg az elzőnáló közösségeket, amelyekból később a modern mozgalmak kinőttek. A Hogi a naplasan lemegi London felett, te is érzed, a függetlenség néha fájdalmas, de legalább a saját döntéseid következményeit viseled, s néha meg egy bögre langyostea is igazi luxusnak tűnik ebben a rideg világban, ha valami összetartja a viktoriánus venlányokat. Az nem más, mint a pletika, a mackák, és a titkos női barátságok. Gondolj csak bele. A Hogi a városkis utkaiban egymás mellett laknak ezek a magányoznak tunonok, de valójában minden vasárnap délután összegyűlnek egész esetea mellett. Ilyenkor előkerülnek a legújabb történetek. Ki mit hallott a szomszéd úrról, hány mackát fogadott be az ablak alatt üldögélő hölgy, vági melik barátnő tudja a legbikánsabb sztorit a polgármester unokaokséről. A mackák ezek a puha, független, makac kis állatok, szinte a venláni státus jelképevé váltak. Nem véletlen Hogi a karikatúrák is foliton, egy öregasszonyit és legalább 3-4 cicát rajzolnak együtt. De aki tényleg ebben a világban él, pontosan tudja. A mackák nem a magáni, hanem a szabadság szimbólumai. Ok jönnek mennek, a Hogi kedvük tartja, sa néha egy ölelésre váginak, mindig megtalálják a módját. A hideg köt elnyeli a zajokat, ste elindulsz a Fleet Street mentén. Mindenki massziet, az ifjú feleségek, akik meg mindig remelik. Hogi ferjuk nem alzik el a kandalló előtt. A szolgálók, akik titokban kuncsognak a szarok mögött. Te viszont mást tapasztalsz. Rád pillantanak, majd összeszugnak a vállaid mögött. Ott megi az a venláni. De tényleg ez vagi, a közvelemeni, a szaládi nyomás, a szomszédok mind-mind szupan egy címkevel látnak el. A nevetszék tárgyává váls vagi ebb az irigiszék mintaképe. Egyes történések szerint ezek a női közösségek, a közös teázások, az egymásnak kölcsönadott kalapok és az éjszakában nyúló beszélgetések. Erősebb támadást jelentettek, mint bármelyik férj valaha is lehetett volna. Mások viszont azt hangsúlyozzák, Hogi a folyamatos pletikálkodás néha igazi mérgező légkört teremtett. Elég volt egy rossz mozdulat, egy felreértett mondat, és már is heteken át erről beszélt az egész utka. De minden túlzás ellenére, ezek a női szövetségek nem csak a túlélés eszközei voltak, hanem a boldogság, az önirónia és néha a dakos összetartás forrásai is. Ki ne nevetett volna együtt egy jól sikerült frizurán vagy egy ügyetlen szerelmes levélen. Minden vasárnap új történetek születtek, sa egy hétig elmaradt a közöstea, már mindenki aggódott. Vajon a kedvenc venláni jól van-e? A kutatók még ma sem tudnak megegyezni. Vajon ezek a közösségek inkább védelmet vagy korlátot jelentettek a tagjaik számára? Egy dolog biztos, a Hogi leszáll az este, s az ablakpárkányon egy újabb cirmosz nyújtózik, a női barátságok láthatatlan hálóként fonják körül az egész várost. A viktoriánus venláni életének egyik legnagyobb, ám legkevésbé hangoztatott ajándéka a titkos szabadság volt. Amíg mindenki más a házastársi kötelességek hálójában vergődött, addig te magad döntötted el, mikor kelsz fel reggel, mit olvasol esténként, vagy hova utazol a nyári napokon. Sokan kívülről sajnálkozva nézték az egyedülálló nőket, de belülről nézve sokuk világában a függetlenség volt a legnagyobb kincs.
gondoltsak bele, mennyi minden tehetel meg, amit egi färjeset asszoni sosem mert volna, eljárhatál esti eloada szokra, saját pénzedból rendelhetel könyveket, vagi akár a városi parkban sétálhatál anélkül, hogi valaki alandoan kerdorevont volna, a városi legendák szerint volt. Aki minden héten más színdarabot nézett meg, sa könyvtárban már névről ismertek, a szabadság apró örömei ezek, amelyek felett mások elsziklanak. Mindez persze nem ment könnyen. A társadalom folyamatosan emlékeztetett rá, hogi az egyedülálló noveselies, vagi legalábbis kilóg a sorból. Egész történések szerint épp emiatt alakult ki az a különleges, láthatatlan ero, amely a venlányokat jellemezte. Titokban, de határozottan kiálltak magukért, miközben kifele alkalmazkodtak a szigorú szabályokhoz. Más kutatók azt mondják, hogi a magáni néha túl nehéz volt, s a szabadság ára gyakran a társadalmi elutasítás vagi a teljes anyagi bizonytalanság lett. Mégis szokno büszkén viselte a venláni címet, hiszen nem kellett mindent a férje vagi a családja engedélyéhez kötni. Szot, gyakran épp ezek anok voltak a legjobb tanácsadók, az iskolák új tanárnói vagi, a jótékonysági egészületek legrátermettebb szervezői. Az is gyakran elfordult, hogi a venlányok rejtett szabadságukban új hobbikat, szot, saját kis üzleteket indítottak. Egészek virágboltot nyitottak, mások antikváriumot vagivarodát, mindezt férfi felügyelet nélkül. Az ilyen apró lázadások tettek színessé a városi életet, meg ha a szomszédasoni minden alkalommal rosszalóan szóvalta is a fejét. A történések máig vitáznak arról, vajon ezek a titkos szabadságok elegendóek voltak-e a valódi boldogsághoz. Vagicak átmeneti menedeket nyújtottak a társadalmi nyomás elől, de amikor egi vasárnap délutánon rájös, hogi szabadon dönthetsz a sorsodról, talán minden másnál többet ér ez a szendes, rejtett függetlenség. Ahogy a századforduló közeledik, az angol utkákon valami új rezgés fut végig, megjelennek a gépirónok, a sufraszettek, s minden sarokban ott lüktet a változás szele. Most már nem csak titokban lehet függetlenek lenni, anok egyre többen, egyre hangosabban követelik maguknak a jogokat, amelyekről korábban csak álmodhattak. Te is ott állsz a tömegben, ahol felemelt táblákkal szilogó semelkiabálják. Szavazati jogot a noknek, vagi az egyenló munkáért egyenlóbért. A gepirono a viktoriánuskor trendje, különleges szereplő egi pillanat alatt a városi élet nélkülözhetetlen alakjává válik, hiszen az új technológiához nem kell férfi, elég egi ügyes női kéz és némi bátorság. Sokan azt mondják, hogi az írógép hangja új korszakot jelez. Innentől kezdve a noknek már nem csak otthon, hanem a munkahelyeken is van keresnivalójuk. Ez a munka nem csak megélhetést ad, de prestízt is. A fiatalnok elott megnyílik, a városi élet szabadsága, divatja, s néha meg egikét titkos, flörtis belefér a reggeli villamosúton. Közben a sufraszettek, ezek a bátor, néha dakos, néha vitkes, de mindig elszántnok. Minden eddiginél keményebben harkolnak a jogaikért. Sokan közülük venlányok, vagyis egyedülállók, akik már nem hajlandóak elfogadni a társadalom béklióit. Egész történések szerint nélkülük sosem tört volna meg a hallgatás fala. Mások viszont arra figyelmeztetnek. A társadalmi ellenállás néha egyetlenül eros marad, hiszen a férfiak és a hagyományosabbnok közül sem mindenki támogatta őket. A tudat, hogi a spinster, so eredetileg simplán a fononot jelentette. Azokat, akik ügyészkezükkel megélhetést szereztek, miközben a társadalom peremén egyen szúlyoztak. Egész történések szerint épp ezek anok voltak a legkiszolgáltatottabbak, hiszen se férj, se gyerek, csak a rokonság jó indulatára számíthattak. Vagi épp a bíróságok kemény ítéletére, ha hibáztak. Más kutatók viszont azt mondják, ezek anok elvesztek a szabadságot, amit a férfi társaság hiánya jelentett. Saját pénzt keresetek, saját döntéseket hozhattak.
a nagi változások közepette a hétköznapok is átalakulnak. Már nem számít segíjenek dolgozni, tanulni, szavazni. Egire többen járnak esti iskolába, klubokba, női körökbe, mindez néhány évtizede meg elképzelhetetlen lett volna. A történések abban sem értenek egiet, vajon a gépírok, vagi a szufrasszettek indították el igazán a női forradalmat. Egi biztos, a viktoriánus venlányok hagiatéka, ott el minden szavazófülke, minden írógép és minden szabadságvágyó fiatal nos szívében. És amikor egi hosszú nap után leülsz a kandalom elé, a forradalom zája helyett most már csak a maxkat dorombolása tölti be a szobát, de tudod, hogi sem les marugjanász, mint régen. A hogi az évek telnek, a venláni alakzsalasan átalakul, a viktoriánus utcák, legendái atszci várognak a regényekbe, a színpadra, a modern memek világába is. Minden korsak megalkotja a maga öreg kisas Soniát. Hol komikus figura, hol tragikus hos, néha titokzatos, maskor nevetséges. Ez miközben a társadalom újabb, és újabb szerepeket ost rá. Te magad is érzed. Valójában ezek a történetek mind a szabadságról, a bátorságról, és a túlélésről szólnak. Az irodalomban Jane Austen hosznói, a Bronte novérek különös figurái, vagi éppen a gótikus regények magányos asszonyai mind a venláni mítosát erősítik. A városi legendákban mindig akad egi macskás néni, aki a sötét utcákon kísért, vagi egi rejtélies nagi néni, aki minden családi összejövetelen fanjarmosolial kínálja a süteményit. S a modern világ sem tud szabadulni ettől a képtől, elég egi gyors neteskereses, smáris több ezer crazy cat lady, mém ugrik elo, vicces vagi éppen szomorú formában. A történések máig vitatkoznak azon, hogi ezek a mítosok valóban ártalmasak vagi éppen segítenek feldolgozni az egyedüllét felelmét. Egieszek szerint a venláni figurája csak újra és újra a társadalmi kirekestést, a női szabadság elleni gunit örökíti tovább. Mások úgy látják, ez a szerep már öniróniával, büszkeséggel is töltekezhet. Elvégre kimondja meg, mi számít igazi boldogságnak. A modern világban az egyedüllét már nem feltétlenül jelent stigmát. Sokan büszkén vállalják a független no címet, akár házasok, akár szinglik. De a mítosok, legendák, viccek és irodalmi alakok még mindig ott suttognak minden sarokban. Néha megnevetetnek, néha elgondolkodtatnak, néha somorúsággal töltenek el. A hogi végigsetáls a városon. Elhaladsz egi könyvesbolt mellett, ahol a kirakatban Jane Eyre mosolyog egi régi kötet borítójáról. Egi pillanatra elgondolkodsz, vajon hány történet, hány női élet sövodött bele ebbe a látszólag egészszerű, de valójában rendkívül összetett szerepbe. A valastalán örökre rejtve marad, de egi biztos, a venláni mítosa velünk el, amíg történeteket mesélünk egymásnak. Az éjszaka lassan elcsendeszedik, hogi az ablakon túl London fenyei, és piszlakolni kezdenek. Rájössz? Mindaz, amit a viktoriánus venlányok öröksége jelent. Ma is velünk el. A történelem nem felejt. Minden egész magányos délután. Minden bátor döntés, minden titkos nevetés ott lüktet az utcák köven, a könyvek lapjain, a szaládi legendákban. Képzeld el, ahogy egi öreg ház padlásán poros leveleket találsz, múlt századi női kézírás, ameli arról mesél, milyen volt egyedül, mégis szabadon élni, szeretni, álmodni. Ezek a levelek nem csak panasok vagi bánatok, hanem apró forradalmak. Minden mondatban ott rejtőzik a reményi, hogi az élet, ha furcsán is, de mindig tovább gördül. Ma már talán könnyebb büszkén vállalni az egyedülétet vagi a függetlenséget, de a múlt tanulságai nélkül nem lenne, aki utat mutasszon a következő nemzedéknek. Egész történések szerint minden viktoriánus spinster egy kicsit forradalmár is volt. Nem csak túlélte, de átformálta a társadalom szabályait. Mások úgy tartják,
amagani supan ujab sorstsapas volt, de egibistos, minden éjszaka, minden gondolat, minden kisbátor döntés nyomot hagyott a világban. A Hogi az orra lassanei felt üt, elgondolkodj. Vajon mi lesz a te örökséged? Egi titkos napló, egi kedves barátnom oszolja, vagyis néhány cirmos macskaim leke, a parkányon. A történelem szosemat könnyű válaszokat, de talán ebb ezért annyira izgalmas. S minden, amit ma este megtapasztaltál, reszelet annak a nagy közös alomnak, amit ugi hívunk, élet. Most lassan engedd el a gondolataid, hagyj, hogy a város zaja távolodjon, s az éjszaka puha takaróként boruljon rád. A múlt árnyai bekészen elszendeszednek, a történetek lelassulnak, s te tudod, valahol, valakiépp most is egi újabb csendes forradalmat vív a maga módján. Most, hogy az utolsó, Viktoriánus, utkafények, is kialszanak. Lélegez meljeket, s engedd, hogy az emlékek halk, hullámai lassan elringaszanak. Minden feleslegesnek tűnő. Egyedül álló noszorsa aprókavicként gördül tovább az idősodrában. Minden elhangzott szó, minden titkos barátság, minden csöndes moszoli beépül a nagi, láthatatlan halóba, amely összeköt minket a múlttal. Ma este azonban, legalább gondolatban, te vagy az, aki mindezt megéli, szabadon dönthetsz, elmerülsz a társadalmi elvárások tengerében, vagy fitjét hanis rájuk, és egyenesen se találsz tovább a városködében, egi kiksit irigyelve a mackákat, akik soha nem aggódnak azon. Hogy fergyhez meneke valaha. A venláni státusát szosem lehetett egiszerűen meghatározni. Ste most megtapasztalod, milyen érzés, amikor egész társadalom próbál ráhúzni egi címkét az életedre. Képzeld el, ahogy a naginenet az árkodba szóhajt, drágám, hús múltál, mi lesz már veled, pedig a kritikus életkor folyamatosan változott, volt, hogy 18 évesen már öregnek számított valaki, máshol meg a 25 éves kor jelentette a végszó pecétet. Képzeld el, ahogy a sötét szoba ablakán át beáramlik a hajnali párás levegő. Az éjszaka hosszai már pihennek, a múlt fájdalmai oldódnak a csendben. Ne aggódj, ha néha magányosnak érzed magad. Gondolj arra, hogy elotet is jártak már ezen az úton. S minden kis győzelem, minden kibírt nap, minden apró, öröm része egi hosszú láncnak. A régi, venlányok halkan szutognak, szosem vagi, teljesen egyedül. Most hunid le a szemed, szagid, hogy a város csendjeringason a lomba, minden kihunit lámpa, minden doromboló macska, minden elmesélt történet megnyugtatja a szíved. A történelem lassan elszímul, a gondolatok elcitulnak, s te békében pihenhetsz tudva, a saját történetet is egyszer legendává válik. Nem keszoda, hogy a szaladivak sorák ilyenkor gyakran kínosak. Te csak a borszólevest kavargátod, közben azon morfondírozol, mikor söki el legközelebb. Az igaz érdekesség azonban az, hogy a spinster so évszázadokig egészen más jelentéssel bírt. A fononok nem csak munkásnok voltak, hanem a függetlenség szimbólumai is, saját keresettel, saját lakással, saját titkokkal. Sokan irigyelték őket, mások gyánakodva neztek. Mikor már minden rendes asszony otthon ül a férje mellett, hiszen a venláni élet, ha hiszed, hanem tele volt rejtett veszeljekkel és apró örömökkel.